Na most dobdál. Hát nem jó, hogy nem nincs benne súly. Ja, hogy nincs benne súly. Nincs. Videózunk. Magát ugye Kokó? Hogy ne tudnám átdobni? Na nézd. Na lássuk. Nem csap bele. Hol a 200-as? Hol a 200-as? Pillangó. Koksi, mész a végére? Nem akartam eltenni. Várjon. Megpróbálja meg. Rendőr hívja? Légy szíves, hívjál rendőr. 2 perccel ezelőtt igazoltak. De nem azt, hogy ideget ne dobja bele. Ez polietilén. Műanyag palack. 1 forintot kapok érte, a Tesco-ban leadom. De jó vele játszani. Nem kell futballnapjára 5000 forintot kiadni. Ennyi. Igen. Ó, Repülnek a lapok! Oda néz, egy. Nem menjél már fogok, mi a futó? Tandemugrás. Hoppa, megy szét a repülés. Egyre jó. Jó ám. Még egyszer átmegy. Na, Cox? Van benne elég. Köpó kifulladt. Na most jön a szökő. Ebbe kell át. Rendőrt hívja? Hívja. Ha meg beleesik, akkor meg beleugrunk érte most. Igen. Nekem hol van a táskám? Érte megyek! Elmegyek fiatal, úsznom kell. Jó van. Ez meg nem jó megklórozom, hogy vakarózni tudok. Elmegyek a tiszára. Az jó. Az jó hely. Az jó helyet viszont. Ja. Készrelni? 9-11? Idióta barnak az emberek. Meleg is van. Nézd gyorsabban, bevizeznek. Tiszta víz. Ruha, nadrágszál bevizeznek. Viszik a párolgát folyelni. Ennyi az körül. Tessék sportolni, focsia, akkor nincs. Én focizok. Hoppá, milyen poszton jártok? Középpálya. Irányító osztogató? Nagyon jó, magadad. Helyes. Ki a példaképed? Veszik? Ronaldo. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Hát az a pali nem semmi, amit egy meccsen fut 10 km. Nagyon ritkán mozdul meg, de az mindig eredmény. Egyébként Messi a legjobb. Nagyon messze, Messi a legjobb. Ilyen, mert átlagosan, ha visszanézzük egy évre menőleg a mérkőzéseit, minden meccsen 1,65% gólt rúgott. Tehát volt, amikor rúgott gólt, 2-3-at, 4-et, figyelj ide! A sportcsatornán játszanak, fociznak. Általában 4-0-ra nyernek. Tudod miért? Ott Messi játszik. Az első gólt Messi rúgja, a másik 3-at egy Rifflé.